Zsepizál. Várjál, nézd már, hogy 4 évet csináltam, nem? Megnézzük. Mi van? Tényleg az SD? Bazd meg. Bazd meg. Azt a kurva eget. Bazd meg. Várj, elkaparom. Hé, Ádám! Van, várjál. Bazd meg a falat. Itt falat kell takarítani. Hagyjuk, hogy megszáradjon, Pityu! Lekaparjuk és lemassuk vízzel! Cseppet saras lett. Úgy az egész. Nem tudom. Azzal nem tudod leszedni, Pityu. De nem ezt szét kellene rádimolni. Az izével, hé, ez Baumit hőszigetelő rendszer, nem? Nem, ez csak sima festék. De lejön vízzel. Víz meg seprű, Pityu, víz meg seprű. Az megtartod. De megszólod, leszedjük és Mikor a szárazod meg? Mondom, víz meg seprű. Nem, de fél órát kell, bocsánat, valahogy is még azt. Akkor egy izével, nagyobb Víz, te hülyeség. Hallod, megszárad és le fog potyogni. De ez olyan, ez le fog potyogni erről. Le fogjuk tudni seprűvel. Reméljük, várjuk, mert szóval nincs napütésről. Ügyes értelmes. Ugye? mivel kéne eltörni? Ja. Basz meg a tűzre úgy, hogy van egybe. Keresztes ütés, hogy mi ez? Jó. Az ukrán bevándorló. Nyomjad! Nyomja a zenét. Hoztam zenét, újat. Hadd nyomja a zenét. Legújabb.